Ebben a videóban az általam kifejlesztett és több éve sikeresen használt controlling rendszert mutatom be. A legnagyobb előnye, hogy nagyon könnyen kezelhető, és nem kell hozzá programozói tudás, hogy alkalmazni tud. Amikor megnyitod a fájlt, ezt a képet látod magad előtt. Ez egy Excel tábla, amit az OpenOffice programban hoztam létre. Mivel a nyílt forráskódú szoftverek elkötelezett híve vagyok, ebben a programban mutatom be a használatát. Természetesen a Microsoft Office programban is hasonlóképpen működik. Az oldal bal alsó sarkában láthatod, hogy a fájlban 4 tábla van. A Cashflow, az összesítő, a diagram és a számlák. Az első 3 tábla szolgál a költségek controllingjára, a negyedik tábla a kínlevőségeidet kezeli. Mindegyik táblára érvényes, hogy a színes hátterű mezők írásvédettek, nehogy akaratlanul megváltoztasd a bennük tárolt logikát, és így használhatatlanná váljon az egész. Hiába kattintasz rájuk, a program figyelmeztet, hogy nem tudod őket változtatni. Tehát a fehér hátterű mezőkbe kell bevinned az adatokat. Nézzük sorban a táblákat. A Cashflow-ba viszed be a bevételeidet és kiadásaidat. Amikor először kezded a munkát, a költséghelyeket kell meghatároznod. A B-oszlop 3-tól a 32. soráig van előlátva lehetőség 30 költséghelyre, ami több mint elegendő. Beírtam párat példaként az én családi költséghelyeimből. Ezeket természetesen te át fogod írni a saját ízlésed, illetve a céged igényei szerint. Az A és B oszlopok azután csak emlékeztetőül szolgálnak, hogy a költséghelyek számait mindig lásd, még ha a 300. tételt viszed be akkor is. Az adatok bevitele egyszerű, a dátumot magyar formátum szerint kell bevinned. Melyik hónap is van ma? Március. Tehát a márciushoz görgetek, és beviszem mondjuk a március 5-ét. 3.5. Hogyha a folyóévbe viszem be az adatokat, akkor nem szükséges az évszámot kiírnom, ő akkor is tudni fogja, és amint jóvá hagyom, akkor átalakítja a dátumot megfelelő formátumra. Mondjuk ezen a napon kaptad meg a fizetésedet, legyen ez mondjuk 65 000 dinár, akkor beviszem a 65 000-et a bevételek közé. 65 000. Hozzáírom a megjegyzést, fizetés februárra. És most kiválasztom a hozzátartozó költséghelyet, vagyis a 24-est. Mondjuk ugyanezen a napon kifizetted a villanyszámlát is, az legyen 9000 dinár, tehát ez a kiadásokhoz megy, és a megjegyzésbe villany, ehhez pedig a 20-as költséghely tartozik. Ugyanígy fogod bevinni az egész havi költségeidet és bevételeidet, és végül kialakul egy helyzet, aminek az elemzését az összesítőben tudod megnézni. Hogy legyen egy pár szemléltető adat, hoztam neked egy hetet a 2011-es év novemberéből, amit bemásolok ide, és ezen mutatok egy tippet. Nézd meg ezt a 2 sort. Ugyanaz a leírás. Mamától majának. Vagyis a nagymama adott egy bizonyos pénzösszeget az egyik gyerekemnek, amit én a családi kasszába bevételeztem, és ugyanazon a napon ki is adtam a gyereknek, tehát a pénz nem maradt benne a családi kasszában, hanem a gyerekhez került, ami a rendeltetése is volt neki. Ugyanakkor megfigyelhető, hogy ez a pénz valójában átfolyt a családi kasszán, és jó, hogyha a controlling rendszerünk ezt figyelembe is veszi. Fel szeretném hívni még a figyelmedet arra, hogy a szoftverben semmi akadálya nincs annak, hogy régi dátumokat írjál be. Az összesítő ugyanolyan szépen működik a 2011-es adatokkal, sőt, ezzel az üres sorral is, amit itt látsz. Nézzük, milyen eredményt hoztak ezek a bevitt adatok. Amint láthatod, a márciusra van eredmény, szóval oda görgetek a márciusig, mivel hogy a Cashflow-ban a márciusra vittük be az adatokat. Még egyszer hangsúlyozom, teljesen mindegy, hogy itt milyen dátumot ír, ezt csak magad miatt kell beírnod, hogy emlékezzél, hogy aha, ezen a dátumon ezt és ezt csináltam. Az összesítőben viszont
A hónaphoz tartozó minden adat megjelenik, összeadja a bevételeidet, kiadásaidat, és végül egy állást mutat. A piros számok azt jelzik, hogy a bizonyos költségtételen kiadásod volt. Egyébként azért hívják összesítőnek az oldalt, mivel összeadja az összes 14-es költséghelyet például, és abból 3784 dinár kiadást talál. Ha kíváncsi vagyok rá, hogy ez honnan jött össze, visszanézek a cashflow-ba, és a költséghelynél kiválasztom a 14-est. Erre kilistázza mindazokat az adatokat, amelyek a 14-esen történtek. Ugyanezt bármely másik költséghelyen is meg tudom nézni. Ha minden tételt szeretnél látni, akkor az All-t kell kiválasztani. Térjünk vissza az összesítőhöz. Láthatod, hogy nincs egyetlen fehér hátterű mező sem, szóval ide nem viszünk be adatokat, ez csak az ellenőrzést segíti elő. Végül itt a harmadik tábla, a diagram. Itt egy fehér mező van, ebbe a mezőbe kell bevinned, hogy melyik költséghelyről szeretnéd látni az évi kimutatást. A K és L oszlopnak az a szerepe, hogy emlékeztessen a költséghelyek megnevezésére. Amint a fehér mezőbe beírod a költséghely számát, megjelenik az egész évi költség vagy bevétel azon a bizonyos tételen. Hidd el, ez az egyik legjobb funkcionalitása a controlling rendszernek. Hogy lásd, miként működik az egész, most beviszek a 14-es költséghelyre minden hónapra egy-egy adatot. Amint ezzel végzek, folytatódik a videó. Nos, így néz ki a diagram, ha van több adatod. Ha bevételed volt, az pozitív, ha kiadásod, az negatív számként jelenik meg a megfelelő oszlop fölött. A negyedik tábla a kínlevőségeidet kezeli. Mielőtt ismertetném a működését, hadd meséljek el egy tanulságos dolgot. Egy jó nevű bankban van egy kis összegű kölcsönöm. Minden hónap 25-én vonják le a részleteket automatikusan, nem kell vele külön törődnem. A bank mégis minden hónapban küld nekem egy emlékeztető SMS-t, amiben felhívja a figyelmemet, hogy a 25-én esedékes ráta mennyi. Mit gondolsz, ingyen küldik ők az SMS-eket? Bizony nem. Hát akkor miért küldjük őket ilyen szorgalmasan? Azért, mert bizonyított tény, hogy sokkal többen fizetik ki a tartozásukat, ha arra felhívják a figyelmüket. Tanulj hát a bankoktól, és te is figyelmeztesd az adósaidat a fizetési határidő előtt pár nappal. Hogy mennyivel előbb kell emlékeztetni őket, ez attól függ, kikkel és milyen piacon dolgozol. Kezdetnek 3-5 napot írj be, aztán a gyakorlat majd megmutatja, hogy ez éppen jó, vagy hosszabb, netán rövidebb időt kell hagynod az ügyfeleidnek, az emlékeztető és a fizetési határidő között. Ezt az adatot a C1 mezőbe írhatod be. A harmadiktól az 52. sorig tartod nyilván a kínlevő számlákat. Egy sor, egy számla. Talán mondanom sem kell, hogy a fizetési határidő mezőre fordíts legtöbb figyelmet, az E-oszlopban találod. Hiszen ez teszi lehetővé, hogy a rendszer neked dolgozzon. Ide a dátumot ugyanúgy kell bevinni, mint a cashflow-ba, magyar formátum szerint, és a folyóév megadása nem kötelező. Még egy dologra figyelned kell. A szoftver a számítógéped rendszerdátumát vizsgálja, és ha ez nincs az aktuális napra állítva, bizony bakot lőhetsz. Az A-oszlopban üzen neked a rendszer. Amennyiben a határidő távoli, vagy egyáltalán nincs megadva, üresen marad az üzenet. Amikor elérkezik az a nap, amit az emlékeztetőnek határoztál meg, az üzenet emlékeztesd feliratba vált át. Ezen a napon kell őt felhívnod, hiszen tudod, a bankok is így csinálják, és eredményt érnek el vele. A következő naptól kezdve a rendszer visszaszámlál. Még 2 nap, még 1 nap, ma jár le, és ha még mindig nem érkezik a befizetés, kiírja a pirosbetűs lejárt üzenetet. Amint ezt meglátod, azonnal hívd fel az ügyfeledet,
Segíts neki, ahogy tudsz, és állapítsatok meg egy újabb fizetési határidőt. Ne hagyd, hogy a piros üzenet díszelegjen a számlája előtt, mert elveszíted az ügyfelet. Hogy miért veszíted el, erre később visszatérünk. Amint megvan az új határidő, írd át a régit, és a megjegyzés rovatba, a G-oszlopba írd be, hogy halasztást kapott. Többek között erre is használhatóak a megjegyzések. Ha egy számlát kifizettek, azonnal töröld az egész sort. Úgy kell, hogy a sor elejére viszed az egér kurzorját, majd lenyomva tartod a bal egérgombot, és a sor végéig húzod az egeret. Itt felengeded az egérgombot, és egy delete-et nyomva kitörlöd a kijelölt részt. Ha véletlenül az A-oszlopot is kijelölted, a rendszer hibát fog jelezni, hiszen csak a fehér hátterű mezők módosíthatóak. Még egy valamit szeretnék mutatni neked. Azt, hogy miként lehet a számlát egy kattintással elérni ebből a dokumentumból. Kattints az F oszlopba, vagyis a link mezőbe. Ide kerül a hivatkozás a számlára, amit meg szeretnél nyitni. Mégpedig úgy, hogy bal egérgombbal kattintasz a Hyperlink ikonon, ami egy kis láncos földgömbre hasonlít, vagy az Insert menüből kiválasztod a Hyperlink opciót. Bármelyik megoldást is választod, ez jelenik meg előtted. Most a Dokument ikonra kell kattintani, és a böngésző segítségével kiválasztani a megjeleníteni kívánt számlát. Jóvá kell hagyni, kattintva az Apply gombra, majd be lehet zárni a párbeszédablakot. Ezután bármikor a linkre való kattintással előtted terem a számla, és könnyedén tudsz tárgyalni az ügyféllel, amikor felhívod. Ha a kimenő számláidat egy mappában tárolod, a program megjegyzi az elérési utat, és egy új számlára hivatkozás beágyazása mindössze pár kattintást, néhány másodpercet igényel. A haszna viszont óriási. Az imént azt mondtam, visszatérünk rá, miért veszíted el az ügyfelet, aki nem fizet neked. Ezt az egyik hírlevelemben röviden megmagyaráztam, a címe Zárszámadás 2012. Ha kíváncsi vagy rá, nyisd meg a második demo számlát, amit a szoftverrel együtt kaptál, és ott megtalálod a hírlevélre mutató linket. Ugyanott fel tudsz iratkozni a hírlevelemre is, amiben hasonló jó tippeket és ötleteket osztok meg veled a kisvállalati marketinges arzenálomból. Remélem, legközelebb a hírlevélben találkozunk. A bemutatott controlling rendszer az OpenOffice és az MS Excel programokkal is tesztelve lett, működik. Használd egészséggel! Kívánom, hogy segítsen neked jobb, eredményesebb cégvezetővé válni.